Csak csináljál is valamit. Igen, vajon. Ez az, nyomasta, de is. Nyomja rá egy jó képet. Így van. Ez videó, basz meg! Hát a basz meget, ezt nem mondjad. Ne, simogass már mellét, hello! Ez az. Csináljatok már valahogy, így, igen. Ne bántsátok! Hagyj pihenjen szegény. Megvan. És most, ahogy firkálja a nyakát, ez is. Tovább csinálj még valamit, de még csak 40 másodpercünk van. Valami 1,5 percet szeretnék látni. Csak várja, most videózok, nem szól? Itt a videót csinálok, nézd már bele. Ne ilyen közel. Oké. Mondjál valamit. Mondjál is valamit. Jó van. Sziasztok! Ez volt itt a felvétel. Máté, Ádám és a többi közönség. Máté, mondj valamit! Mondjál nekünk valamit, Máté! És most a nyakát filmezzük a Máténak, bocsi. Várja. Most a nyakát szépen. Majd utána megnézzük, hogy mi van a nyakáján. Satja egy kis fény. Meg kell néznem, hogy mi van oda. Wow! Csodálatos. Ezt is élni.